A látszat most nem csal. Önök nem egy déli bábot, hanem a szombaton 5. alkalommal megrendezésre került hortobágyi déli bábfutás indulóit látják. Az idei verseny 1500 résztvevője többféle táv megtétele közül választhatott. A 6, 12 és 21 kilométeres futás, valamint a 6 kilométeres gyaloglás mellett az edzettebbek a félmaraton útvonalán végighaladó teljesítménytúrára is vállalkozhattak. Hiszen annyi helyen futunk már az országba, zárjuk le Budapestet, zárjuk le a különböző városokat. Itt nincs annyi gond a lezárásokkal, és ez egy csoda, az ember kijön a pusztába, utak vannak, madarak vannak, ürge hangot hallunk, ménes van, gulya van, bika van, fantasztikus, hogy mik vannak, tanya, kút, amiről mindenki tud a Hortobágyról, de amikor kijön és ezt látja, és közben a hobbiát is űzi, mert fut, akkor nagyon jól érzi magát. Én azt gondolom, hogy akkor ez egy igazi hungarokvin, azt gondolom. Van egy réteg az országban, kb. 16% sportol rendszeresen, és ők szeretik eljönni az eseményekre. Pont az a feladatunk, hogy eseménynek amellett, hogy itt most jól érzi magát 1500-1600 ember, az a feladat, hogy fölhívja a figyelmet azoknak, akik nem jönnek el egy ilyen sporteseményre, és nem merítenek erőt a hétköznapok mozgásra, hogy valamit tegyenek. Ez egy túlsúlyos, beteg, depressziós ország. A mozgással mi tudunk segíteni. Itt annyi ember tudnak mutatni, aki idős, öreg, betegség volt, elvált, és a futás, a mozgás hozta ki az ő problémájából. Fantasztikus erőt ad. Persze mi a futást proponáljuk nagyon, mert mi futók vagyunk, ezt szeretjük a legjobban, de mindegy, úszik valaki kerékpározik, fitnessterembe jár, gyalogtúrákra jár a hegyekbe, csak valamit csináljon. A 9 lyukú hídtól elrajtoló mezőnyt Martinek János, kétszeres olimpiai bajnok öttusázó indította el. Teljesen profik is indulhatnak, és épp ezért van egy első zóna, ahol a profibbak, tehát a versenyzők indulnak, azt követik az amatőrök, de úgy gondolom, hogy mindenféleképpen fanatikusnak kell lenni ahhoz, hogy a rendszeresen, és nem csak azon a környéken, ahol laknak, hanem az ország más területein is megjelenjenek, hiszen rengeteg ismerősöm volt, akik az ország másik részéből érkeztek, tehát a nyugati részről utaztak el idáig azért, hogy lefuthassák a félmaratont. A déli bábfutásnak otthont adó Hortobágy Magyarország legnagyobb kiterjedésű legelőterülete. Az 1999-ben a világörökség részévé nyilvánított térség változatos növény- és állatvilágot foglal magába. Olyan útvonalat választottunk ki, ami a Hortobágynak a jellegzetességeit kellő mértékben be tudja mutatni, de igazándiból természetvédelmi szempontból problémát nem jelent. Általában a futók nagyon fegyelmezettek, és csak a kijelölt nyomon haladnak lehetőség szerint. Természetesen lesz gulya, ménes, rackanyáj, útközben gémes kutak között fognak elhaladni, eredeti gulyás tanyák mellett visszük az utat, és hát természetesen apróbb erdőfoltok is, bár Hortobágyon ebből azt hiszem az útvonalon csak 2 van, tehát igyekeztünk úgy kialakítani, hogy minden lényeges elemével találkozzanak azok is, akik talán most vannak itt először Hortobágyon.